Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a Binzaki Plastic Restore nevezetű műanyag helyreállítót fogjuk kipróbálni. Ez is valami AliExpress-es vagy Temus, most hirtelen nem jut eszembe, azt hiszem talán, igen, ez AliExpress-es, ez biztos, hogy AliExpress-es. Na mindegy, lényeg a lényeg, műanyag helyreállító, vagy igen, műanyag, hát nem javító, hívjuk helyreállítónak. Majd az első lökhárítón fogjuk megnézni, hogy dolgozik. A leírása szerint csak fel kell vinni, hagyni egy ideig, hogy lepedjen a dolog. Azt mondja, hogy 2 rétegben érdemes felvinni, és utána pedig visszatörölni. Hát így fogunk cselekedni, és meglátjuk, hogy dolgozott. Kezdjük is! Mistakes now, 'cause I don't wanna stay, wanna live my own life, wanna feel passion for something or someone that makes my world turn upside down, wanna give it up for something or someone that's better than this. So don't be too offended, I had to leave, there's not choice I make, it's my new rebellious way. Choice I make, it's my new rebellious way. No, fiúk, lányok, ez volt a Binzakinak a Plastic Restore nevezetű terméke. A hozzájáró szivacsal vittem fel. Felvinni relatíve egyszerű volt, ilyen kellemes, friss, gyümölcsös illata van a terméknek. A visszatörlés, na hát az viszont elég izmos volt. Kipróbáltam úgy is, hogy a másik felét azt hagytam egészen addig, amíg be nem fejeztem a kocsinak a teljes kerámiázását, ami kisméretű kocsi, úgyhogy gyorsan megvoltam vele, főleg ezzel, amit felraktam rá. Na de mindezt leszámítva, semmivel nem volt könnyebb utána a visszatörlése, tehát eléggé kellett így izmozni vele, hogy letörölje az ember róla. Különbség szemmel látható volt, meddig bírja, a fene tudja, valamint, hogy egyáltalán ajánlanám, hát megint csak nem tudom, hogy milyen kemikáliák lehetnek benne. Én lehet, hogy inkább valami
megbízhatóbb terméket használni kell erre a célra, de azt csinálja, amit mond, fele tudja. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, amíg nem tettétek volna, és nyomjátok be a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!